1703-ban Habsburg ellenes felkelés tört ki. Második Rákóczi Ferenc vállalta történelmi küldetését. Cum Deo pro patria et libertate. Istenre a hazáért és a szabadságért! Szabadságharc. 1848. március 15. Forradalom Pest-Budán. Hívj a haza! Itt az idő! Most vagy soha! Rabotelő vagy szabadon! Ez a kérdés válaszol! 1848. március 17. Kinevezték az első önálló magyar kormányt, miniszterelnöket. Az áprilisi törvények megteremtik a polgári Magyarországot. Bécs a látszólagos beleegyezéssel csak időt akart nyerni. Magyarország elleni támadás hírére gróf Batthyány Lajos lemond. A szabadságharc vezetője Kossuth Lajos! Idegen fújnak a szelek, azok nem jót jelentenek. Szabad élet, szabad határ, jaj, de szép kis szabaduljál. Járnék én is, ha járhatnék, ha magammal szabad lennék. Nem vagyok magammal szabad, kezemben lábamon lakad. Idegen fújnak a szelek, azok nem jót jelentenek. 1848. szeptember 11. Bécs első támadása vezetője. 1848. december 14. Bécs második támadása vezetője. 1849. április 14. Kikiáltják Magyarország függetlenségét. 1849. június 2. osztrák-orosz csapatok támadása vezetője. 1849. augusztus 13. világosi fegyverletétel. 1849. október 6. kivégzések. Erdő, erdő, kerek erdő, közepében raktemető,
kiegyezés. A szabadságharc bukása után az ország gyászba borult. Az osztrák császár ismét önkényuralmat gyakorolt. Deák Ferenc vezetésével Magyarország a passzív ellenállással válaszolt. Nem vállalunk hivatalt! Az osztrák birodalom nemzetközi politikája sikertelen, így Ferenc József kénytelen megbékélni a lázadó magyarokkal. 1867-ben létrejött a kiegyezés. Megszületik az osztrák-magyar monarchia. A magyar nemzet kiszabadult az abszolutizmus fogságából, lehetőséget kapott a polgárosodásra, a modernizációra és a kulturális fejlődésre. Ezt az időszakot nem hiába nevezik úgy, hogy